Nagyon sok szeretettel üdvözöllek titeket, itt ismét a Gémeskúton. Kedves barátom, Lobó, Éva, Zsófi, Zita, Anna, Vadarc, a Lolvera, tartsátok meg a jó szokásotokat, hogy ilyen sokat kommenteltek, rendkívül örülök neki. És az új feliratkozókat is szeretném üdvözölni, Katát, Zsanettet, és megint puskázni fogok, Rehját. Hát szevasztok, és mindenkit üdvözlök, aki ide téved. Folytatni fogjuk a norvég kalandunkat, ahol is Edvard, az amerikai természettudós ellátogat egy régi norvég bányászfaluba, és vele tart Lizzie, a fiatal segítője. Méghozzá azért mennek oda, mert hogy Edward a hugát keresi, mert hogy eltűnt. Amikor odaérnek, üres a falu, nincs senki, találnak egy felakasztott embert a templom közelébe, szóval itt már bonyolódnak a történetek elég rendesen, és kiderült egy ilyen háttérsztori is a faluról, hogy ott meggyilkoltak egy kislányt, egy helybéli kislányt, és nem más volt a gyilkosa, mint az unokatestvére, egy idősebb fiú, és ezt a fiút pedig elüldözték a faluból, vagy ő maga elmenekült. Szóval még mindig kérdés, hogy hova tűnt mindenki ebből a faluból, és hova tűnt Elizabeth, ugye Edwardnak a húga. Na most annyit már látunk a játékból, hogy baromi jól meg vannak írva a karakterek. Edwardnak ez a rögeszméje a hugával kapcsolatban egyre jobban így mutatkozik meg, és Lizzie pedig, aki sokkal több figyelmet igényelne Edwardtól, mint amit Edward így ad neki, mert ő csak a húga eltűnésével foglalkozik, és a kettőjük párbeszédéből, mert ott folyamatosan beszélnek egymással, szépen lassan tényleg így mélyülnek el a karakterek, és így személyiséget kapnak. Úgyhogy az idei évben ebben látom a legjobban megírt karaktereket, vagyis a játékok közül, amivel idáig játszottunk, nagyon jó. Tehát, hogy így tényleg nincs benne hiba, és amit cselekednek, az teljesen egyértelmű, hogy miért teszik. Tehát, hogy nincs ez a kérdés, hogy most ezt miért csinált ez a karakter, hogy nem indokolt, hogy ezt csinálta, de indokolt, mert minden alá van támasztva, így a párbeszédekből kiszűrt információkkal, és így a kép, amit így festesz a karakterekről magadnak. Megtanulok beszélni, néhány perc, és sikerülni fog, figyeljetek. Na, folytassuk akkor a Draugen, és azt hiszem, hogy harmadik résznél tartunk, ugye? Minden bizonnyal, hogy így van. Úgyhogy menjünk Norvégiába, úgyse járt egy kicsit hesölni. Nagyon jó, adunk rá egy kis hangot. Ott van a hang. Jó, még nem látok még semmit. Nektek milyen a hang? Majd mindjárt teszteljük. Ugye Edward lefeküdt, tudhattuk abba az előző részt, és most akkor felébredt. Ilyen fáradékony az emberünk. Eléggé. Itt van ugye Elizabeth fényképe és a próbababa, amire így Edward gyűjti Elizabeth megtalált ruhadarabjait. Ez is így eléggé érdekes, hogy talált már egy kalapot, most megtalálta a sálját, és akkor itt nem tudom mire számít. És itt van a híres tükör, a Lolvera. Figyelj, nézzük bele még egyszer. Bele lehet nézni. Nagyon jó. Ott van, és így a sötétből érted, így kijön az embernek az arca. Nagyon jó. Tök jó. Nosza, menjünk. Ugye Edward kalandja közben folyamatosan vezet egy naplót, amiben rajzolgat, ami szintén egy ilyen future a game-nek, és amit a térkép ugye úgy bontakozik ki előtted, azok a területek, amiket bejártál, azt Edward így hozzá rajzolja a noteszével a falunak azt a részét. Ez is nagyon jó ötlet. Ugye itt a leveleket is elrakja, amiket találtunk. És itt vannak a rajzok, amiket a helyszínek felfedezésével bővít folyamatosan emberünk. Na menjünk, keressük meg először is Lizzie-t, és kérdezzük meg tőle. Nem keressük Lizzie-t, hát most megint keresd Lizzie-t. Hát, véletlenül nyomtam. Az emeletem. Még jó, hogy megkérdeztük, mert én kapásból kimentem volna. Aha, jó a hang. Sorry. Én vagyok. Jó van. Itt is jártunk, ugye? Igen, jártunk. Itt a zongora. Lehet benne zongorázni. Szevasz. Ez az ő szó. Kié? Ez Ruth szobája. Ő az a kislány, akit meggyilkoltak ebben a faluban.
forever and ever. Hát honnét tudod, hogy a halál után sötétség van ilyen biztosra? Maybe there's Nem azt mondom, hogy something más here that van, can tell us de... what happened to her. This is a waste of my time. We might be the only ones left to tell her story, Edward. You're just being melodramatic. Melodramatikussá kezdesz válni, Lizzie. I'll help you look. Azt a lábadnak mi baja? Beszéd, amikor Lizzie... Jó, Still beszélgessünk no még sign vele. of the Fretlands. Maybe they left town after Ruth died. What's the point of this? I should be looking for Betty. I hate you sometimes. Ó, egyre jobban kezd élesedni a karakterek közötti ellentét. Nagyon két különböző karakterrel van dolgunk. Tehát Lizzie Edwardnak pont az ellentéte. Még Edward egy ilyen korosodó, ilyen biztonsági játékos, ilyen nem éppen túlzottan, hogy mondjam, aktív személyiség, addig Lizzie pedig ilyen nagyon nyitott, nagyon élénk, ilyen fiatalos, ilyen felfedezni vágyó, és ez az ellentét, ez egyre jobban kezd kiütközni. Ugye Lizzie nagyon szeretné kideríteni, ő arra kattant rá, hogy ez a Ruth, ez a kislány, a falubeli kislány, akit meggyilkoltak még valamikor, nem is olyan régen, azt hiszem nem akarok hülyeséget mondani, hogy mikor neki a történetét akarja kideríteni, de Edward ugyanakkor meg a nővérét keres, és próbálja mindig Lizzie-nek mondani, hogy azért vagyunk itt, hogy Elizabethet megtaláljuk, és ugye Lizzie ezt meg nem nézi jó szemmel. Szóval érdekes lesz. Szerintem amúgy, ez a kép ez lent is van, ez egy medve, aki fog egy malacot. Ez micsoda? Ez micsoda? Nem tudom értelmezni, egy nyúlnak gondoltam először, de olyan fura. Szóval szerintem az lesz, hogy a kis csaj itt fogja hagyni a csávót. Figyeljétek meg. Mert ez megunja. Ruth was an artist. This is very primitive. Have you ever met a child? Az hogy le... She wasn't Monet. She was 8. This must be the village church. That's Ruth and her family on one side of the aisle. Simon and his father on the other. A community divided. Az szép volt, Edward. Azt mondja egy gyerekrajzra, hogy ez milyen primitív. Ez jó vagy, fiam. She found something. Where's that supposed to be? A cave. Egy barlang. Lizzie lehet, hogy talált valamit, mert lerajzolta. A bánya. But what did she find? De mit talált a Something bányában? important enough to draw. Valami fontosat. Jó, hát akkor menjünk a bányába. Ez az. Ez az. Draugen. Hey, Képeskönyv. undead monster from those folk tales you read. What an odd book for a child to have. I don't know. Children love scary stories. This looks interesting. Read some of it to me. Ezt vágjátok, hogy mit mondott a csávó? Hogy ez a Draugen, ez egy ilyen mítikus lény. Hoppá. Na és most felolvas belőle, Edward, király. Az hogy néz ki? In Norwegian folklore, the appearance of Draugen, the reanimated corpse of a drowned mariner, heralds death. Draugen haunts the black seas in a shattered boat. The beast has a man's Ez a body, Draugen, ez egy megfulladt tengerész. but instead of a head, there is tangled seaweed, and the revenant's chilling cry freezes mortal blood to ice. Tehát akkor egy egyszerű Draugen tengerész has the szellemmel van power to dolgunk? enter the dreams of the living. És be tud lépni az álmaidba. You have been spared, though someone close to you. Ha felébredsz, ha megmenekülsz, ha pedig nem, akkor nem. It's nonsense, of course. Not something a child should be reading. Do you think Draugen took our boat? Maybe he's out there, on the fjord, waiting for nightfall so he can return to shore. No. Ugye Lizzie így hisz az ilyenekben, vagy hát szeret így efelé spekulálni, hogy ilyen természetfeletti dolgok, meg hasonlók, ameddig Edward nagyon egy ilyen realisztikusabb gondolkodású ember. Na, akkor menjünk a bányába? She made her bed that morning. Before she... Or her parents did. It doesn't matter. It tells us nothing. Hát az semmit nem jelentett, hogy be van ágyazva. Betty's not the only person in the world that matters. Jó, ennél egyértelműbben már nem tudja neked mondani a lány haver, hogy így... De még mindig nem derült ki amúgy, hogy Lizzie kicsodája Edwardnak. Tehát, hogy egy ilyen tanonca?
Hogy diákja, vagy hogy Ruth never mi köze finished van this. hozzá. What does that spell? F-O-R-B. For Banelson. Az curse. átok. Who's that figure supposed to be? It's creepy. It looks a bit like the Draugen in her book. Hát igen, úgy Figment néz of her ki. imagination. But the box she drew. It looks like this box under her desk. Ott a doboz, Let me amit see, pull it lerajzolt. out. Na, mi lesz benne? What is this? I believe this might qualify as actual treasure. Is that Norwegian? És itt van a szimbólum, emlékeztek? Ami volt azon a gyerekjátékon, amit kint találtunk a templom mellett. Are they valuable? Not in terms of Ez monetary egy ősi value, viking but tárgy. historically. Történelmi szempontból értékes. Looks like Ruth had her own private museum. Why would a child have these artifacts? She must have enjoyed collecting and playing with them. These are much too precious to play with. She should have given these to an adult. She was a child, Edward. To her, they were just shiny toys. Wait! The pin! On the doll! Pontosan? This is where it came from, her collection. But where did she find these treasures? If we're to believe her drawing, perhaps the Talán a mine. bányába She találta may have found őket. a gravesite. Talán egy sírhelyre bukkant, azt mondja Edward. Wherever she found them. És onnét szedte ki ezeket a holmikat. You think someone found out? These items wouldn't necessarily be worth much, except to a historian or archaeologist. What if this is how... I mean, if someone learned she'd been collecting treasures, they might be willing to do terrible things. Hogy micsoda? Ezt most What am I looking for? megismételnéd? Anything out of the ordinary. Something that could explain what happened to Ruth. Oké. This is real life, not a whodunit by Agatha Christie. There won't be a convenient series of clues leading to a tidy conclusion. Says you. Folyamatosan oltogatja. Na, de nem tudunk kimenni a szobából, akkor ezek szerint még valamit itt kell csinálnunk. Hát azt már olvastuk pedig a könyvet. Ágytál, ugye az ágyat is néztük, viszont a könyvnél még mindig fehér az interakció. És ugye amit megnézel, annál szürke, tehát látjátok, az ágyat megnéztük már, a szürke, viszont a könyvnél még mindig ilyen világos, úgyhogy lehet, hogy még tovább kell olvasni. Ja, és tudunk lapozni? Hát de nem tudunk lapozni. Akkor mindegy. Nézzünk tüzetesebben körül. Az ablakon semmi. This is a waste of time. Edward! You horrid man! Hát mit csináljunk még? Please stay. I can't stand the thought of Ruth tossed aside because you're too busy to care. Jó. Hát akkor nem szeretnél segíteni? Tehát, hogy most ő kérlel minket, hogy maradjunk itt a szobában, és keresgessünk dolgokat, de hát és közben ott támaszkodik az ágyon. Hát de, öcsém, hát hogy? Hogy gondolod ezt? A közös munkát? Hopp, nézelődés. Hogy ezt a That képet must még be nem Ruth láttuk. and Simon's fathers. Perhaps. They weren't on the best of terms. They look like they want to kill each other. To a child, maybe it looked worse than it was. Children are more insightful than you give them credit for, Teddy Bear. Ugye Ruth apjának volt egy ikertestvére, és igazából az ő családjuké volt a bánya itt a faluban. There's a story here. The treasure box, the drawings. The overactive mind of an imaginative child. Well, she didn't imagine the Viking artifacts. You shouldn't be so dismissive. The drawings could be her way of dealing with traumatic This events. is what happens when I read you the principles of psychology. You get Lizzie, szemkontaktus, nem? You say that like it's a bad thing. Ruth was troubled. The village was troubled, and... Is that a bell? Egy harang? bell. Someone's here. Maybe Hát 1920-ban, mert hogy ugye 1920-as években játszódik, akkor még nem voltak elektromos harangok, időzített harangok, úgyhogy ezt valaki húzza. Wait, isn't it more likely to be the person you saw the other Hogy? night?
We should be I careful. told you, I'm not sure that was anything. Hát, Come on. öcsém, ilyenkor is Go ahead. veszekedtek. I'll catch up with you before you get there. I need a minute Na, to erre think vártam, hogy about lehessen már végre nézelődni. all of this. Hát nem látunk senkit. Amúgy ilyen tök feszült köztük a hangulat. Vagyis egyre feszültebb lesz. Ilyen, már szinte kellemetlenül érzem magam, érted? A párbeszédektől. Az ott mi volt? Rajzolsz? Hát rajzoljunk, figyeld. Meghazudtolja magát. Nem önazonos Edward. Lecsaszít Ruthot, hogy siessenek a templomba, hogy kiharangozik, erre meg leül rajzolgatni. Jó, akkor a naplónkba lett egy új rajz. Ez tök jó. És akkor tényleg siessünk a templomba, hogy mi a helyzet. Mielőtt még elmézze valaki. Aha. Ez csak a templomból jött. Where are you? Oké. Hát mondjuk nincs közel. De sietünk. Gyerünk, Edward, úgyis edzened nem ártana, mert hogy itt a 18 éves vagy 17 éves Liz így folyamatosan letesizik téged, leiskolázza köbö. A hegymás szások során meg fát mászik ez az embernek, meg ilyen 4 óránként aludnia kell. Hogy életben tudjon maradni. Annyira nekem nem tűnik öregnek az arcképe, hogy ez indokolt legyen, hogy ennyire fáradékony az emberünk. Haladunk. Nem tudjuk itt levágni, az nem. Jövök. Akárki is vagy. Ez meg hogy kell? Ja igen, és Lizzie-nek teleportáló képessége van. Ez itt a legnagyobb rejtély, hogy a lány az hogy kerül egyik helyszínről a másikra így csettintésre. Jó van, már megint veszekedtek, hallod, erre én nem vagyok kíváncsi. No one's touched these since yesterday. Regardless of how they got past the boards, there's someone in there. Hogy jutunk be? Who did this? Someone who'd lost their Ugye itt azon írva, hogy Isten nincs itt, jel. God is not here. Aha. Well, of De course a deszkákat szeretnénk you won't find God in elpiszkálni. the church. God is the wind in the trees, the grass between your toes, the brook that runs That's through. nature, not God. Can you peek through the boards? Hallottátok, hogy Liz milyen bölcs? Már most mondta, hogy hol a Isten. Hát kukucskálni, hát. Nem lehet, túl homályosan látok. Lizzie, szemüveges ember vagyok. Jó, hogy le kell venni az üzenetet. Aha. See anyone? No. Listen, the bell. They're still in there. Aha. Hello? I heard the bell. This is giving me I'm here to help. heebie-jeebies. These boards look flimsy enough to break. Ki? Edward, te akarod széttörni ezeket a deszkákat? Komoly? Hát hajrá, haver. Puszta kézzel letéped a szögeket. Szerintetek tudni? Szerintem nem fogja tudni. Na jó, ez hogy szedte le? Edward? Most Edwardról beszélünk, értitek? És kitép így a szögeket az aljazadból. Na, menjünk. Betty? Are you here? Biztosan itt van a Betty. Hello? This is Csak ő Edward húzhatja a Harden. harangot. I'm looking for my sister, Stop Elizabeth. shouting, Edward. We're alone. What's this rope for? The bell. Aha, tehát ez a haranghúzó kötél. Itt Lizzie, egy kesztyű. Úristen! Ez Betty! these gloves. They are definitely Betty's. Ez biztosan az övé. Megyek a próbababához, azonnal föl kell raknom a kesztyűt. She bought them at Woolworth. I remember the day She's here. Where? And why would she leave her clothes lying around? It doesn't make sense. Breadcrumbs.
She's sending me a message. She knew I'd recognize her gloves, her hat. She's left a trail for me to follow. Nyomot hagy nekem, azt mondja. Ariadne's red thread. We're not in a labyrinth. Betty will have left more crumbs. Betty, you're turning into such a pill. Hát én is ezt mondom amúgy. Jó, visszamegyek a próbapapához. Nem viccelek. What happened here? The sign on the door. God is not here. Their faith was challenged, and it didn't survive. The church book, a record Az egyházi of births könyv. and deaths. Születések és So we can halálesetek find out what jegyzéke. happened to the people in the village? And Elizabeth. Jó, I mean, if she was dead, Her name would be in the book. na lapozzál. Semmi. Egy név van ott fent. tore it to pieces. Darabokra I don't think the szedték. missing pages left the church. Look. Ott van egy lap. Akkor csak valaki kitépte az egyházi How many könyvből a pages are missing? lapokat és I szétszórta. counted 4. They're probably all still here. Aha, 4 I lap know. hiányzik. Let's make it a competition. 1-0 to team me. Ez Final utolsó dinner. vacsora akar lenni? Last Supper. Aha, igen. Who taught you about the New Testament? Ki tanított I téged pick az új up on things. szövetségről? Most folks aren't heathens, like you. Hát igen, Edward eléggé pogány. Isn't this a fire hazard? They're not always lit. Each candle represents a single prayer. That's a lot of Minden egyes praise. gyertya egy A imát lot of jelképez. deaths. Az... Hát nem mondom, hogy ezt a szőnyeget kiraknám. Attól függetlenül jól néz ki, de nem raknám ki a falra. Jesus looks sad. What reason would Jesus Milyen have érdekes, to hogy be nem happy? szakállas rajta Don't be Jézus, nem? blasphemous. Given that this is all Vagy van fiction, szakálla? blasphemy is a Jézusnak volt-e contradiction. szakálla? Heretic. Emlékeztek? Na miből idéztem? Vagyis hát ez nem is idézet volt, ez egy Never cím seen you volt, read the valaminek a Bible before. címe. I've read the Bible many times. Még a It's an important réges-régi historical időkből. document. For he is our peace, who hath made both one, and hath broken down the middle wall of partition between us. Did you just translate that into Olden English? I happen to know the verse by heart. You still manage to surprise me sometimes. Tehát Edward sokszor olvasta a Bibliát, annak ellenére, hogy ő pogány. Ott is van egy könyv. Vagyis egy lap. Ja, What's that? kitépek The könyvnek, last nem? sermon that was held Nem, here. az utolsó What does prédikáció. it say? The vicar's Yeah, handwriting right, is hard to decipher, and the language. Bandzsán lát ez az Edward. Talks about the village being divided for 20 years. A falu 20 This éve tartó sermon was held on the megosztottságáról anniversary of the beszél. accident this past summer. He's asking Múlt the nyáron írták ezt a congregation szentbeszédet. to help heal old wounds, to forgive, move on. Arra kéri a Something to the prédikáló falusiakat, hogy békéljenek meg Sit egymással. in separate aisles in God's house. Like Ruth's drawing. I told you, she was perceptive. Megbocsájtás, divízió, átok. Here's something else. Many of you believe Grovik was cursed 20 years ago. God has not cursed you. This curse is of your own making. Ruth's drawing mentioned a curse. What do you think that means? Mit jelentett ez az átok, mert Ruth is említette ugye az egyik They rajzában. needed something or someone to blame. Ez azt jelenti, hogy for hittek a misfortune. falusiak benne, hogy ők átkozottak. És szükségük van valakire, aki feloldozza őket. Megbocsájtás. Edward? Tessék. Forgive each other. It addresses Johann and Frederick directly. But I wonder if they were even here. Remember the wedding picture? They were close friends once. How could they allow their grudge to Halljátok ezt a escalate hangot? until... Ez micsoda? You call each other traitors, but the only thing you've betrayed Hol van are the Lizzie? bonds that unite us. Halló? We need to find all the pages. Ja. Jó van. It sounds like Grovik was split in two, between those who stood by Johann Aha. and those who supported Frederick. Because of Ruth? The sermon is from before that. No, this is all about the preceding 20 years of division and disagreements. Érdekes, tehát a falusiak egy része az mellé állt, aki védte Ruth gyilkosát, mert igazából Ruth gyilkos és egy gyerek volt, az unokatestvére, kicsit idősebb fiú.
És az egyikük azt mondta, hogy nem kell megbüntetni a kisrácot, a falu másik része pedig mindenféleképpen a fejét akarta szedni a fiúnak, a gyilkos This hegye. is the bell we heard ringing? I don't see any other bells. So you have to stand here and pull this rope to ring it. Yes. But there was no one here. You didn't see anyone, right? No. No one. Senkit nem láttunk. Ghosts. I'm telling you. Biztos az, It's hát ghosts. én mondom. So what happened? They considered this a sacred place. For them to destroy it. Valaki eléggé durván This was an felforgatta act ezt a of helyet. desperation. Ott van még egy lap. Anger. I wanted you to find that one. I know what a rotten loser you are. És ugye még kell még egy lap, nem? Vagy most megvan mind a 4? Még egy hiányzik szerintem. Found another one. Na, You get it. de jó vagy. Doing. We're in a church. Thought you didn't believe in God. I do believe in civility. Na, add azt a lapot. Ott van. Just one more page missing. Még egy... De hát 4-et már felszedtünk, nem? Hát akkor az itt lesz valahol a székek között. Itt lesz valahol. Ja, nem, itt már kijöttünk a templomból, ugye? Ott nem. Ott nem. Ajvé. They considered this a sacred place. Hát akkor az hol lehet? Az hol lehet az This was utolsó an lap? act of desperation. Anger. Ötlet? Ez biztos, hogy nem az. Ez mögött tudja, hogy nem. Amúgy nézzétek már meg ezeket a falakat. Ez milyen frankó-norvég motívumokkal vannak festve a belső falak. Baromi jól néz ki. Nem akar segíteni? Hogy így haladjunk? Valamerre? Nem? Jó, itt kint... de sötét van. Itt kint én... nem tudom, hogy hova megyek. Hát keresem a lapot. Egyesekkel ellentétben, akik nem csinálnak semmit. The missing pages must be here somewhere. De hol? Hát mutass rá, hogy hol van. Próbálom itt a székek között nézni, mert aha, itt van a legtöbb ilyen. És mik ezek a kopogások? Rejtett hely. Vagy olyan hely, amire nem látunk rá közvetlen. Ott nincs. Nincs a padok között. Szőnyeget nem lehet elmozdítani a falról. Ezzel nem nagyon tudunk mit csinálni. Ugye ez a könyv, ahonnét hiányzik a 4 darab lap. Itt a felfordulás van. Itt lesz új információ? Nem. Ott nincs az oltár mögött. Érdekes. Érdekes, oda nem tudunk bemenni hátra. Mindig... Elnézést. Bocsánat. Good job, Teddy. Old Stop, bean. Lissy. This is not a game. Betty's out there. Of horse feathers. Stop being so gosh darn tedious, Edward. Bitty, bitty, bitty. Will you ever shut up about your precious Betty? This book goes back years. It lists Na, births összeraktuk a and deaths. könyvet. Here's the Jó, third halálozások és születések vannak benne one who died in a feljegyezve. cave-in. Itt van a harmadik Someone Fretland added the testvér. word for Banelson, probably quite recently. What does that mean again? Curse. Aha, itt is szerepel az átok kifejezés. Not just the men who died in the mine, but other deaths in the last 20 years. Ruth's drawing and the sermon both mentioned a curse. Minden az átokra utal, amit találtunk I don't idáig. know. There were surprisingly few Nagyon births. kevés gyermek született a Perhaps they faluba. blame that on the curse as well. Lapozzunk. Zene.
Kezd bekúszni. Jó, tetszik, tetszik. Look here. Ruth Elsa Fretland. She was buried in the cemetery. And the next entry, Simon Fretland. Now this is interesting. Simon is dead? Oh, that's dreadful. He drowned the day after Ruth died. Probably no coincidence. See what's scribbled next to it? Ward? Murder. Who killed him? Ruth's father? Or the mob that trashed the store? It doesn't say. Meghalt After the children, Simonka is. half dozen deaths in a single week. A gyerekek után fél tucat haláleset egy It's listed héten as the belül. cause for every single death. Maybe there really was a curse. Primitive superstition. But something changed after Ruth and Aha, Simon. tehát a két gyerek halálával valami Explain why megváltozott. there's no one around. Edward, if it killed everyone, how's that not a curse? Hát is járványra nem What does that tippelnek? word say? Next to those names at the bottom. For a Traitor. Áruló. Lapozzunk. Edward? What's wrong? The final entry. There's no name. Ugye ezek norvég Alice. kifejezések. What if Oh, Edward, no. Betty? It doesn't mean She's not dead. She can't be. I know. Mert hogy itt látja I valami? know. Teddy. I need to see the grave for myself. It's not Betty. Betty's still alive. Aha, tehát ott van a neve a könyvben? Nézzük. Hát én nem látom. Edward, te hogy látod azzal a vaksi szemeddel? Na gyere! Gyere, Lizzie, a temetőbe, derítsük ki, hogy most mi van, hogy végre. Where are you going? Don't leave me! Edward! Figyelj, Lizzie, megmondom őszintén, én személy szerint nem hagynálak itt téged. Must find that grave. De hát most Edwardok vagyunk, érted? Nem. Must find that grave. Itt kell hagynunk. You better not be here, Betty. Drámai zene, fokozás. Merre is van a... Where are you going? Ja, igen. Itt van a temető. Merre van? I don't. They all look the same. Edward nem borondult meg, hogy föl rohangál a sírok között. Hol van? Hol van? Betty! Betty! Betty, Betty, Betty! Jó, viccelek, bocsánat. Nem veszem komolyan, tudom. Kiásod a hullát, azt pont jó teszed. What are you doing? Jelöletlen sírt fogunk most kiásni. Edward, stop it! Thank God. It's not her. Ez nem Betty. It's not Betty. It's not her. Oh, Edward. What have you done? Hát igen. It's not Elizabeth. I was so afraid. You're Figyeld. a monster. But I had to be sure. Menj el, Csajsz, hagyd itt a To hell with your csávót. Betty. When did she ever shed a tear for you? Don't talk about my baby sister like Or that. what? Or what, Edward? What will you do? Ignore us? Banish us? You've spent your entire life chasing her. When are you going to do something useful with what's left of it? Quiet! Just leave me be. Fine. See, Micsoda? Alice, come back. Don't leave me alone, please. Come back. Ez tetszik. Wow. Srácok, Lizzie nem volt valóságos. Csak Edward képzelete. Gondoltatok erre, vagy ezt sejtettétek? De most őszintén, mert én abszolút nem. Az kemény. Az kemény. Atya úristen. Lizzie, Hát, where are you? szerintem az mind hiába. Menjünk vissza a templomba és húzzuk meg a harangot. Nem tudjuk, jó. Azt a mindenit.
Hát Edward akkor nem véletlenül tűnt fullkattosnak. Mert hogy így valóban az. Valóban az. I was afraid you'd left me. Mert hogy hol Now van? listen to me. Térj észhez. Megint eltűnt. És itt van arra a válasz, hogy miért jött vele ez a fiatal lány. Egy idősödő, ilyen magának való fickóval Norvégiába, hát ezért, mert hogy a képzelete csak. Lissy. Hey. Barom jó. Nagyon jó. Lissy, please listen to me. Figyelj rám, maradj, figyelj rám. Hát ez... Of course you meant it. Everything's always about Betty. Betty, Betty. I care about you both. Until it really matters. Then it's obvious who matters more. I thought she De was ettől dead. függetlenül mégis, tehát Lizzie mégiscsak valakie lehet Edwardnak. You deserve to be alone. Begőzött a képzelt barát. Nem csodálkozom, igen, amúgy, hogyha ő egy élő szereplő lett volna, akkor ilyen fura lett volna, hogyha még mindig a Chávez mellett marad. Please, talk to me. What's there to talk about? You can't keep running away from me. You think you own me? That you control me? That you get to decide how I feel and what I do every minute of every day? That I'm your puppet, your little plaything? Wow. Well, fuck you, Edward Charles Harden! I never should have come here with you on this pointless chase! Now, be reasonable. Vissza a házba? Na jó, itt azért Edward karaktere egyre izgalmasabb kezd lenni. What I should have done years Hoppá! ago. Maybe now you'll learn to appreciate us. Értékelj minket, de miért beszél mindig többes Hear me számba? out. Don't do this. You can't do this to me. I need you. I'm not whole without you. I can't lose you. I can't live without you. Don't, please, don't, no, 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 no. Le fog ugrani? Azt! Annak volt egy hangja. Az csigolyatörés. Minimum. Oh, Alice, what have you done? És leugrott a tetőről. Please, be all right. Please don't. You make me sick, Edward. What? Your mother and father would be ashamed. Elizabeth would be ashamed. They did not think you deserved their love, so they abandoned you. Don't. Oh, my child. We are all that you have, and we love you. Mi van ezzel az emberrel? We are here. With us, you are never alone. Do not forget. No, Ez az angyal is többes számba beszél, mint Lizzie. never. Never. Atya I úristen. never forget. I am never alone. Soha nem vagyok egyedül. Hát ez senki sincs soha egyedül. Olyan nincs, hogy egyedül vagy. Atya úristen. Na jó. Azt hiszem, hogy ez egy jó befejezés lesz. Hát srácok. Itt nem is Lizzie karaktere a lényeg, nem is Lizzie karaktere a fontos, vagyis az érdekes, hanem Edwardé. Tehát teljesen kattos az ember. Hú, jó, szusszanjunk egyet, és folytatni fogjuk legközelebb. Remélem, hogy tetszett nektek ez a rész, nekem egyre inkább tetszik ez a játék, egyre jobban bonyolódik a történet, rendkívül kíváncsi vagyok rá, hogy mi van Edwarddal, hogy mi ez a falu, hogy hol van a kislány, hogy csatlakozik ez az egész össze, mert itt van több szál, ami valószínűleg a következő részben már elkezd összeforni. Mi volt ez az angyal szobor, ami beszélt hozzá, kicsoda Lizzie, és hogy atya úristen. Szevasztok! Találkozunk legközelebb, további kellemes napokat. Csá!